kocsmai verekedés. Vagy egy flepnis, aki unalmában embereket gyújt fel. Nem, itt többről van szó. Nyugi, vegyél még egy tablettát. Nem, most az egyszer nem nyugszom. Végre fröcsöghet a vér úgy, mint régen. Mint a régi szép... Hello, hello, sziasztok! Már kapásból van itt egy Manhunt, úgyhogy menjünk nézzük meg, hogy mi is ez valójában. Warning. Now leaving the safe area. Itt próbáljuk meg meggyűrni. Olaszokat írja. Nem. Az igen, apukám! Az igen! Hát ez most... Vajon melyik a izé? Pumpi Nikita, hogy bazd az anyádat szájba. Teleportálós köcs. Pumpi Nikita. Na nézzük meg újból. Hát ha véletlenül szerencséje volt és csak éppen úgy jött a lövés. És nem csaló. Stupid! Over here! Megelőlegezem neki a bizalmat, hogy ő nem csaló, csak éppen szerencséje volt a lövéssel. Na menj. Aha. Sehol. Bácsit, hogy mit a kis élettársa, csaló élettársa nélkül. Ó, rekek. Ögöz. Azt a kurva életbe, hát ez el is tűnt. Még van benne egy kis speedhack is szerintem, vagy teleport, vagy én nem is tudom. Hát ez úgy eltűnt, mint szürke szamára ködbe. Hol a picsába lehet? Vagy faszom vele. Kis kilométerekről lövöldő, az meg fejre. Ez két totális csaló, le is adták a Manhunt. Most nézem a kis térképen, le is adták a Manhunt. Hát erről ennyit, két köcsög csaló meg. Két undorító csaló. Most benyomták a rugót. Okay, we got him. Elmegy. Ezt én nem meg semmi. Megnézzük őket. Nem, ez egy másik. Másik jel. Itt jön. Szép volt a magányos csillagba. Szép volt. Pedig majdnem megcsíptem. Tehát messzi voltam még. Hey, you know you need Nem this. baj, majd most. Readings indicate this area is safe. Majd most megcsípjük. Vagyunk. Aha, nézzük csak erre.
Warning. You are now leaving the safe area. Jó is ez. Szabad hagyni eltávolodni, mert akkor annyi. Akkor reszelt. Mi a faszon véreztet? Úgy kell helyezkedni, hogy ne lásson ránk. Rálánk rá, hát akkor végünk van. Aj! Jaj, bazd meg, elváltotta a faszomba a izét. Á, picsába bele meg fogok dögleni. Én voltam a hibás. Igen, ez a magányos csillag, ez nagyon bontja a pajzsot. Hey, you wanna see this stuff or not? De viszont ha egyszer megszorítom, bedarálom, mint a darált húst. New York, New York. You are listening to Rick Velassi, and wouldn't you know it? Warning. You are exiting the safe area. Örömére. Te, kis szamuráj. Hát én ettől nem ijedek meg. Igen, ez az. Ez az. Élete alig van. Tűzerej annál több. Gyere te köcsög! Gyere vázzánk, gyere! Ez sovány lesz, apukám. Ez itt sovány lesz. Még nálam ez se jelent probléma. Ups, kicsit elpattant. Fedezékbe bújjon. Ilyet se csináltam még. Itt úgy látom, itt muszáj lesz fedezékbe bújni. Ez szalad. Ekvin. Úgy helyezkedik a buzi, hogy jó legyen. Nem fordult vissza a hosszú. Az is biztos, hogy nem fogok utána rohangálni. 100.
cheater. Elválthatta a szervert. Infected. Firebomb out! Is that... Lemegyek az egyesbe. Hívok egy farskit. Yeah, over here! Barátunk. Going in! Elvileg nincs kiment. Cover me! You got a job to do! Megnézzük. Pánterem ad jó. in, guys! Give us the opportunity! You are now entering a safe area. Hey, Csak kéne szedni valami szemetet. Tudjunk hívni kimentést. Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted. Warning, now entering dog zone. Can't you even aim right? Force him into my range. Torch him. Ah, shit. Ah, ah, ah. Fire in the hole. Egy csillagbarátunk. Számoljuk. Chopper is inbound. You've got a bird inbound on your position. There's your shot! Get him into the fire! It's over now. Here's our chance. It's over now. Ezek a baltás, meg ezek a baseball ütős gecik. Borzasztó. Nem tudom, én valahogy jobban szeretem, mit tudom én, ilyen 1, 2, 3, 4-et. Agent, I am inbound on your position. Odafönt van. Gotta die. Bring on! It's a clear shot! Fuck no! Hey, Damola! Come on out, motherfucker! There's your target! This is a wish you never came here! Elkékes, Need more ammo! Kill them all! Go for it! Oh shit, they got him! You bastards need to die! Commencing package extraction. You have no chance! Oh, Jesus! No more shot! Are we just about Kurva finished this anyám. off? Na most jön szerintem a barátunk. Most jön szerintem a barátunk. On the way! Nem most. Nem. Ez nem. Azt hittem. Magányos csillagbarátunk. 30 seconds till extraction complete. Meg nem, ez sem, ez a színszí. Jó, Istenem, nekem annyi lesz. Ez a két buzi össze. 3, ó jaj. 15 Ott, seconds. ott van a barátunk, ott a barátunk, ott van a barátunk. Megjött a Suzuki Samurai, te kis köcsög. Back the fuck up! Gonna finish this. Csillagbarátunk. Az egy.
A nearby agent has gone rogue. Alright, boys, let's get it going. Let's go. Gonna burn them. Whoa! It's the job done, guys. Stick with the plan. Let's do this quick. Warning. Readings indicate this area is contaminated. Grenade out! Ez a büdös köcsög Suzuki Samurai. Ezt azért nem hiszem már el. És megint lelövi bazd meg rólam azt a kibaszott gyökérpajzsot bazd meg. Én nem, ezt valahogy nem tudom. Meg nem értem. Ez valahogy nekem nagyon kínai lett. Úgy a faszomba, csak engemet lő és a másik gyereket nem? De egy gyökér bazd meg. De piparám most valami oknál fogva. Igen, szerintem csak engem lő, engem vadász valami oknál. Gyere már pajzsocskám, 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 gyere vissza pajzsocskám! Azt a kurva szentségét, bazd meg! Shimamura Uzuki a faszom az! Don't waste my menet time. közben váltott? Szerintem igen. Átváltott magányos csillagról. Nem értem ezt. Shima Mimi Muri Uzuki, ott van a köcsög, bazd meg. Itt van. Nem, magányos csillag, bazd. Ezt ne, hallod? Hogy a picsába tud ekkorát lőni a gyerek, bazd meg? Én ezt nem értem. Suzuki Samurai.
Ja, és itt van a Pumpi Nikita. Jaj, hát az első két csaló. Úristen. Igen. Hát akkor meglettek, ezek nem váltották el. Aha, aztek. De nem értem, hogy miért lövöldözik. Költött rajta. De magányos csillagban van. Magányos csillagban van. Sotival. Meg valami lófasz. Érdekes, rác. Érdekes. Sotival. Meg M4-jel. Érdekes. Biztos, hogy nem játékos. Szerintem nem tiszta játék. Plusz itt van még a két csaló és a kocsin. Readings indicate this area is safe. Logic. Sajnos én kevés vagyok ehhez a gyerekhez. Én még életemben nem is találkoztam amúgy ezzel a gyerekkel, tehát most találkoztam először. De szerintem... Hát fele se tudja. Lehet, hogy tiszta játékos, csak én vagyok játékos. 5000 játékos. Sima Mura Uz. Mind birkózunk vele, mert egyáltalán nem. Rácok, lányok, köszönöm mindenkinek, aki megnézte a videót. További szép napot nektek, ciao, ciao, sziasztok! You go in without this, you're dead. Megbűnhődik azért, amit tett. De nem leszek olyan gyors és csendes, mint ő. Hosszú kínhalál lesz az én műfajom. Azok után, hogy megkínzom és a csontjára ül a bőre, a poklot is mennyeinek fogja érezni. Megbűnhődik azért, amit tett. De nem leszek olyan gyors és csendes, mint ő. Hosszú kínhalál lesz az én műfajom. Azok után, hogy megkínzom és a csontjára ül a bőre, a poklot is mennyeinek fogja érezni. Megbűnhődik azért, amit tett. De nem leszek olyan gyors és csendes, mint ő. Hosszú kínhalál lesz az én műfajom. Azok után, hogy megkínzom és a csontjára ül a bőre, a poklot is mennyeinek fogja érezni. Megbűnhődik azért, amit tett. De nem leszek olyan gyors és csendes, mint ő. Hosszú kínhalál lesz az én műfajom.